Szóval, meg akarsz tanulni LPS-t festeni? Akkor készen állsz életed legkeményebb bevetésére? A késő éjszakai festésre? A feladásra? Az újrakezdésre? Akkor jó helyen jársz. Na hadd lássak 20 fekvő támaszt! Na de, viccet félretéve. Ebben a videóban igyekszem mindenre kitérni, az eszközöktől, a technikákon át, a formázásig. Mielőtt bármit kérdeznél a kommentekben, nézd meg a videót. Valószínűleg a válasz itt benne lesz. A videót beosztottam könyvjelzőkkel, és itt a leírásban tudod megnézni, hogy melyik része miről szól. És ha csak valami bizonyos dolog érdekel, akkor oda tudsz kattintani és meg tudod nézni. Ha 13 évnél fiatalabb vagy, kérd egy felnőtt segítségét. Lesznek olyan dolgok, amiket biztonságosabb így használni. Na de ez a videó elég hosszú lesz, úgyhogy vágjunk is bele! Az első és legfontosabb dolog az eszközeink, amire szükséged lesz. Egy LPS figura. Ez lehet eredeti, hamis, vagy egy fehér, direkt erre készített figura. A leírásban lesz egy pár link, ahonnan én szerzem be őket, például AliExpress. Körömlak lemosó és vattakorong. Ezzel fogjuk lemosni a gyári festéket, ha van rajta. Ecsetek. Például egy vékony ecset a részletekhez, egy közepes a nagyobb területekhez, és egy nagy a színkeveréséhez. Ehhez mindegy milyen ecsetet használsz, ezzel nem fogsz festeni. Ezt jegyezd meg, a vékony és részletes ecseteidre vigyázz, és szépen bánj velük, így sokáig tudod őket használni. Ezért használunk külön ecsetet a szín keveréséhez és a festék kivételéhez a palettára. Ha kimosod az ecseted, szépen tedd, így, és szárítsd meg. Az ecsetet soha nem hagyjuk a vízben. A festéket nem hagyjuk az ecseten 5 percnél tovább, mert rászárad és tönkre megy. Próbáld meg tisztítani minél sűrűbben festés közben is. Ha mégis rászárad, használj akrilfesték oldót a megadottak szerint. Én ezt használom. Egy paletta. Lényeg, hogy mély legyen. Üvegcsék, műanyag vagy üveg. Ez nem feltétlenül szükséges, viszont egyszerűsít a festésen. Ezekbe beleteheted a kikevert színeidet, és így nem szárad meg, így bármikor leülhetsz festeni. Víztartó. Ez üveg vagy műanyag, ebben fogod megtisztítani az ecseted, és ebből használsz vizet a festék kikítására. Cseréld, amikor már nem átlátszó a víz. A felgyülemlett festék elrontja a kikevert színeket. Konyhai törlőpapír vagy egy rongy, ezzel szárítod meg az ecsetedet. Epoxi gyurma a formázáshoz, plusz ékszerdrót a nagyobb extrákhoz, például szárnyak, szarvak, farok, fülek. Ezzel csinálod a részleteket, például virágok, szőr, ruházat. Én ezt a márkát használom. Ez erős és jól tapad. Ne használj levegőn száradó gyurmát, ez le fog törni nagyon könnyen. Én is ezt használtam a legelső figurámnál, és most így néz ki. Vannak más lehetőségek, például Apoxi Sculpt vagy Super Sculpey, de nekem ezekkel nincsen tapasztalatom, viszont ha ki szeretnéd próbálni, akkor leteszek egy linket. Formázó eszközök. Én ezeket használom, például fogpiszkáló, vagy ez a gömb eszköz, kés, ecsetnek a vége. Festékek és a gesso. A gesso az, amivel alapozni fogod a figurát. Festéshez mindenképpen akrilfestéket használj. Én ezeket a márkákat használom. Fontos, hogy a festék ne legyen átlátszó. Néhány olcsóbb akrilfestékben nincs elég pigment, így nem igazán látszik. Pasztelkréta. Ez nem szükséges, de használhatod részletekhez, mint például a arcpirosító. Pillanatragasztó. Arra az esetre, ha valami gyurmából formáztál letörik vagy leesik, viszont ez nem működik a levegőn száradó gyurmával. Lakkok. Ezekkel zárod le a műalkodásod, hogy sokáig ilyen szép maradjon. Matt folyékony, matt spray, fényes folyékony, UV műgyanta, UV körömlak. Sima körömlakot azért ne használj, mert nekem azzal rossz tapasztalataim vannak, de az nem marad meg olyan szépen, mint ezek a többiek. UV lámpa az is kell, hogyha műgyantát vagy UV körömlakot használsz. Szóval, ha sikerült beszerezni ezeket, akkor kezdjünk neki. Először is válaszd ki, hogy milyen figurát szeretnél használni. Ezután eldöntjük, hogy milyen színeket és mintákat szeretnénk használni. Általában nekem már van egy ötletem, mielőtt kiválasztom a figurát, de ha neked nincs, akkor irány a Pinterest. Keres moodboardokat, amiket tetszenek, vagy ilyen szín, összefoglalókat, esetleg képeket. Én egy cicát fogok csinálni, egy kapucis pulcsiban. Ezek a színek tetszenek, úgyhogy ebből fogom összehozni a dizájnt.
Na most, én személy szerint a rajztáblámon firkálok Clip Studio Paintben, és innen használok alapokat. De természetesen ezt egy darab papíron is meg lehet csinálni. Csak rajzod le a figurát, és mehet az ötletelés. Ami ezután jön, az egy kicsit bonyolultabb. Eldönteni a mintákat, és hogy melyik szín hova megy. Erre csak azt tudom mondani, hogy gyakorlat teszi a mestert. Persze inspirációként használhatod más customjait és dizájnjait, vagy az eredeti LPS dizájnokat, de fontos, soha nem másoljuk le valaki másnak a customját. Még gyakorlásként se, ugyanis ez tiszteletlen a művésszel szemben. Ez nem jelenti azt, hogy nem kérdezheted meg az alkotót, hogy szabad-e, lehet őket nem zavarja. Ha viszont inspirált a dizájnt, akkor azt mindenképpen tündesd fel, akárhová posztolod. Még egy fontos dolog. Nem muszáj azonnal az első dizájnt megfesteni. Nyugodtan próbáld meg újra és újra, csinálj egy párat, pakold össze-vissza a színeket, és azután válasz. Én végül erre jutottam. Ha ez megvan, akkor végre bele is kezdhetünk. Az első dolgod az lesz, hogy körömlaklemosóval leszeded a gyári festéket, ha van a figurádon. Én ezt a cicát már megtisztítottam, úgyhogy ezen a tigris fejen mutatom meg nektek. Egy vatta koronggal szépen le lehet szedni. Én szeretek alapos lenni és a sarkakat is megtisztítani. És kész is! Az új G7-es LPS-ek szemeit nagyon nehéz leszedni, legalábbis az első hullámból. Azt általában csak úgy otthagyom, ráfestek. Akkor most jön a formázás, vagy sculpting. Itt is csak azt tudom mondani, hogy minél többet gyakorolsz, annál egyszerűbb lesz. Egy tipp, ha például szarvakat, szárnyakat vagy hasonlót szeretnél csinálni, használj ékszerdrótot, mielőtt elkezded. Ez megerősíti, amit csinálsz, és sokkal szolidabb lesz. Ezt így tudod megcsinálni. Ehhez kelleni fog egy hegyes valami, mint például egy vastag varrótű. Habár ezzel nehéz lesz kézzel, a tűt egy fogóval fog meg, így. Vagy egy ilyen éles eszköz. Itt mindenképpen kérd egy felnőtt segítségét, ha nem vagy biztos benne, nehogy véletlen megszúrd magad. Rajzolj egy pontot, ahová tenni szeretnéd, például a szarvakat. Majd fogd meg a tűt, és óvatosan szúrd bele, amíg meg nem érzed, hogy átment a műanyagon. Egy kis lyukacska kell nekünk. Ha ez kész, vedd elő a drótodat, és vágd le, milyen hosszúra szeretnéd. Végül tegyél egy kevés pillanatragasztót a lyukra, és egy kicsit a drótra, aztán szúrd be a helyére. Kész is! Ezt aztán körbeveszed gyurmával, miután megszáradt, és megformázod. Ennél a customnál nekünk csak egy sima pulcsi kell a cicára. Mivel ilyen pici testtel dolgozunk, elég, ha csak a végeit csinálod meg, például a nyak részénél, az ujjainál és a derekánál. Amint látjátok, néha a körmömet használom, hogy kisimítsam a gyurmát, ezt persze bármilyen más lapos dologgal meg lehet csinálni, nekem így könnyebb. Fontos, ha ezzel a gyurmával dolgozol, minden eszközöd vizes kell legyen. Ez az ujjadra is vonatkozik. Ez a gyurma nagyon ragad, és csak a víz vagy babaolaj taszítja. Erre nagyon figyelj, és arra is, hogy ahová ragasztani szeretnéd a gyurmát, az száraz legyen, különben le fog esni. Na, ez kész is. Most 24 óráig nincs más dolgod, csak várni, hogy megszáradjon. A videó editelés varázsával már el is telt ez az idő. A következő lépés a gesso. A gesso egy alapozó, amit vásznakon használnak, hogy előkészítsék az anyagot a festésre. Ez ad egy felületet a festéknek, amire rátapadhat, és a fehér segít, hogy a színeink szépen látszódjanak. Csak tegyél egy keveset így, és még ugyanannyi vizet, hogy jó híg legyen. Majd szép vékony rétegekben felvisszük a figurára. Minden sarokba be kell jutnia. Minél kevesebb van az ecseten, annál jobb. Nem akarjuk eláztatni. Fontos, hogy várd meg, hogy teljesen megszáradjon a réteg, mielőtt egy újat teszel rá. Ettől lesz olyan szép sima. 3 réteg minimum, hogy az egész fehér legyen. Amíg ez szárad, addig nekiállunk a színek kikeveréséhez. Ez már egy kicsit bonyolultabb, ismerni kell ehhez a színteóriát, de ha sokat gyakorolsz, az is menni fog. Fontos, az akrilfesték 2 árnyalattal sötétebben szárad, tehát mindig egy kicsit világosabbra csináld a színeidet, mint amilyenre szeretnéd. Én az ujjaimra szoktam egy picit tenni, és megvárom, hogy megszáradjon, így látom, hogyan fog kinézni. Ezt persze egy papíron is megcsinálhatod, vagy akármi máson.
A festék legyen ilyen állagú, de lehet folyékonyabb is. Minél több a víz, annál simább lesz a festés. A kész színeket beletesszük az üvegcséinkbe, ha van, hogy ne száradjanak meg. Tehát megvannak a színeink, és a figura teljesen megszáradt, így nekiállhatunk a festésnek. Én azt ajánlom, hogy először a világos színekkel kezd, majd utána a sötétebbel. Mielőtt elkezdesz egy új színt festeni, menj biztosra, hogy az előzővel már készen vagy. Azaz megszáradt, és legalább 3 réteg van rajta, hogy ne legyen hiányos. Habár a világosabb színeknél lehet, hogy több rétegre lesz szükséged, például 4 vagy 5. A rétegek ilyen vékonyak legyenek. Az ecseteden csak egy kevés legyen belőle, mármint a festékből. Itt türelmesnek kell lenned, nem csak a rétegek miatt, de az apró részletek miatt is. Egy tipp, hagyd a szemeket utoljára, így egyszerűbb lesz a többi részek festése. Na, ez nekem körülbelül 2-3 napba telt, de kész van. Ezután hagyd teljesen megszáradni, minimum 24 órát. Ha nem hagyod megszáradni, akkor ragacsos lehet a végeredmény. Ha ez letelt, akkor kezdhetjük el a lakkozást. Én ezt a matt lakkot használom. Ezt vízzel egy kicsit le kell higítani, fele-fele vagy 50-50%-ban. Ha kevesebb vizet használsz, vagy Isten ments egyáltalán nem használsz, akkor a figurád nagyon csúnyán ragadni fog, és egy pár nap alatt tiszta por lesz az egész. Tapasztalat. Ebből teszünk a figurára körülbelül 2 réteget, de ha nem használsz Mr. Super Clear-t vagy egy másik matt spray lakkot, akkor 3 vagy 4 rétegkel. Itt is mindenképpen várd meg, hogy megszáradjon, mielőtt egy új réteget teszel rá. Az enyém megszáradt, most lefújom a lakkal. Google-on tudod megkeresni, hogyan kell használni. Ha nem múltál el 13 éves, akkor inkább hagyd ki teljesen. Ez egy nagyon mérgező spré, nagyon óvatosan kell vele bánni. Ebből is 2 réteget teszek rá, majd ha megszáradt, akkor jön a fényezés. Itt 3 dolgot használhatsz. Sima, fényes lakkot, UV-fényes műgyantát, vagy átlátszó UV-körömlakkot. Én műgyantát használok, de ez is elég mérgező. Ezt kesztyűben csináld, és csak akkor, ha elmúltál 13 éves. Semmiképpen se érjen a bőrödhöz.
Ugyanez az UV körömlakkal. Folyékonyan ez is mérgező. Én ezt még nem használtam customokon, úgyhogy nem tudom, hogy fog kinézni, de tudom, hogy más artistok ezt használják. Ha csak lakkot használsz, kend be a részeket, amit fényesre szeretnél, majd hagyd megszáradni. Ez körülbelül egy éjszaka alatt kész. A műgyantát, UV körömlakot rákened óvatosan, vékony rétegben, majd 2 percig minimum az UV lámpa alá teszed, hogy jól megkeményedjen. Figyelj, UV-val ne dolgozz napfényben, mert ugye a napnak is UV fénye van, tehát ez nem keményíti meg teljesen, de miközben használod, így ilyen ragacsos valamivé válik, úgyhogy ez tönkre teszi azt, amit dolgozol. És ezzel készen is vagy? Gratulálok, végig toltad az egészet. Nem volt könnyű, de megcsináltad együtt. Ha nem lett olyan elsőre, mint amilyenre szeretted volna, ne add fel, csak fess és gyakorolj. Én évek óta csinálom ezt, de nekem is sok munkába került idáig eljutni. Remélem azért valamennyire hasznosnak találtátok ezt a kis videót. Kövessetek be Instán, a leírásban megtaláljátok hozzá a linket, ott meg tudjátok nézni, hogy most épp mind dolgozom, és a korábbi customjaim is fel vannak oda töltve. És ha szeretnéd megmutatni, hogy te mit festettél, akkor gyere be Adir Discord szerverére, ott is a link a leírásban megtaláljátok. Hasonló videókért iratkozz fel, kövess be Instán, és ne felejtsd el bekapcsolni a csengőt. Lájkold a videót, és köszi, hogy itt voltál és megnézted. Na puszi!